Szevasztok srácok, üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban. És ebben a mai videóban én Ármin Girosz vagyok. Szevasztok, üdvözlök mindenkit. És ebben a mai videóban ez ugyanúgy beszélgetős videó lesz, mint a mint az első videó. És hát az a videó, ami ugye 5 percet futott, remélem ez több lesz. Egy kicsit többre tudjuk beszélgetni. Az a lényeg, hogy odaírta a kommentem alá, nem mondom meg a nevét, tudja az, aki tudja, hogy ki írta oda, és az volt oda, hogy a beszélgetős videóra, hogy én miért bántom a Brandont, ugye megnézhetitek a videót, én nem bántottam a Brandont, hanem én azt mondtam, hogy a láncok, ami rajta volt, meg ami rajta volt, meg a játékpénzek, én azt mondtam abban a videóban, nyugodtan meg lehet nézni, én azt mondtam abban a videóban, hogy a Brandonnak, vagy hát a Brandon, ugye meg is mutattam nektek azt a videót a számítógépen, úgyhogy itt nincsen semmi kitaláció. Én nem bántottam, mert én olyan szinten vagyok, hogy nem kritizálok másokat. Tehát, hogyha például nekem is volt egy olyan például, hogy volt egy olyan, hogy nekem is, hogy volt egy olyan, hogy kritizálta a videómat, és akkor én le is töröltem azt a videót, mert nem érdekel, tudjátok, hanem az volt a lényeg, hogy én arra hittátok, kritizáltunk, talán pár napot később le is töröltem azt a videót, hogy kritizáltam, vagy én megsértettem azt a szemét, és akkor ebből föl is jelentett, hogy Lakatos Brandon is ugyanúgy följelentett azért, mert én a láncát kritizáltam, hogy tombít a rész, vagy én nekem nincsen láncom, óráim vannak, de azok okos órák, de én nem is mondtam azt nektek, hogy ki a Károly, meg én ilyeneket nem szoktam mondani Én nem szoktam, tehát például bekapcsolom a ventilátort, és akkor azért elkezdenek kritizálni, mert hogy hangzavar van a zajban. A zajban már a szobában, egyébként aki most akar a be, az válasz mindenkinek, válaszolva. És én azt kaptam, hogy én elkezdtem kritizálni a Brandont, hogy én ilyen vagyok, olyan menő vagyok, meg ilyen vagyok. Én nem azt mondom nektek, hogy talán akkor nyugodtan kövessétek a példáját, engem nem érdekel, értitek? Akkor kövessétek a példáját. Én nem mondtam, hogy ne kövessétek. Én azt mondtam ebben a videóban, már megint ki lettem kritizálva, és már kezdek ideges lenni. Én azt mondtam a Brandonról, hogy kamu volt a lánca, játékpénz van a fele, tehát akinek segített kislánynak, annak a felét játékpénzt adtak, és így nem tudták kifizetni Tehát én elmondom ezt az egészet, én ezt mind tudom, mert hallottam a hírekbe, tehát volt egy beteg kislány, akinek segített a Brandon, és volt egy olyan live-ja, hogy adott 350 000, és meg a GVN-ék adtak neki 1 millió 2 vagy 1 millió 3, nem tudom, és amit a Brandon adott, az játékpénz volt, tehát nem tudták kifizetni a kemoterápiát, ezért föl is jelentették a Brandont, és de viszont a Brandon nyerte meg a nyert, mert ugye ő adott pénzt, meg a beteg, meg nem tudom, meg ilyenek voltak. Szóval nem kritizálnám a Brandont, le is tiltottam a kommentet a videó alatt.
úgyhogy nem lehet már megnézni, de hát az is van, hogy például van egy olyan, hogy mondjátok, hogy na mi van Brandon, mi van Brandon a király, meg ilyeneket mondtok. Tedd el a ruhád. Én nem mondtam, hogy nem a Brandon a király, nem a Brandon a Károly boss. Én ezt soha sem mondtam, csak hát ezek az esetek voltak, és ennyi volt. Tehát ilyenek voltak, meg a kommenteken. Meg engem ez nem érdekel, ez a Brandros stílus, ez az egész, hogy ti mit beszéltek rólam, amikor én tényleg próbálok nektek segíteni, akkor nézettség. Én nem segítettem a beteg kislánynak Brandon, mert nem tudtam, hogy hol van. Nem nekem küldték a lakcímet, és szerinted nem segítettem volna. Szerinted én nem fizettem volna ki az FBO2-t, én nem játékpénzzel fizettem volna ki. Érted? Én nem játékpénzzel fizettem volna ki izét, csak küld a címet, én küldöm a pénzt, öskös. Én nem olyan vagyok, hogy na most nem segítek, meg én nem segítek, tudjátok jól, hogy segítek, de a Brandon vagy valaki megírta nekem volna a címet. Én azonnal elmegyek, de azonnal is elküldöm a pénzt. Én már ezt tudtam volna, hogy a Brandon kicseszett egy beteg kislánnyal. Vagy valami ilyen volt, hogy kicseszett a beteg kislánnyal a Brandon. Én szerinted kicsesztem volna a beteg kislánnyal? Nem, én szépen elmondtam volna rendesen. Szevasz! Én mondtad, küldjél a címet, bratyó. Küldjél a címet. Azt küldöm a pénzt. Én nem szórakozok veletek, mint a Brandon, hogy játékpénzt adok a beteg kislánynak, és nem tudom kifizetni, és utána meg nem tudja kifizetni a szegény család. Hát azért segít a Brandon, hogy segítsen, nem azért, mert játékpénzt adott a gyereknek. A játékpénzt adott, hogy játékpénzt adott a gyereknek, hogy hajdale bulusávú, meg ilyeneket mondott a Brandon, hogy meg ilyen beszólásai vannak, meg ő a Károly, meg stb. Meg hajdale, meg ilyeneket mondott, de erre van eszed Brandon, hogy másokkal ezt beszélt, meg fölhív telefonon rosszányok.hu-t nézzen neked, mert láttam a videót, én nem tudod tagadni, hogy nézzen neked rosszányok.hu-t az anyád. Meg az anyáddal így beszélsz, hogy nem tudom melyik az iPhone töltő. Így beszélsz anyáddal. Így beszélsz. Tiszteld már meg azzal anyádat, meg az egész közösséget, hogy legalább ne játékpénzt adj. Legalább akkor ne adtál volna semmit. Érted? De ne játékpénzt adj. Mert én nem magyarázok rá, hogy na mi van ilyen. Nem, én szívesen adtam volna pénzt is, meg mindent. Én a Brandonnak, a Brandon bárkinek a kezébe nem játékpénzt adtam. Tehát nem játékpénzt adtam, akkor inkább ne adjál semmit Brandon, csak ne adjál játékpénzt, hogy leálljassák magukat, hogy utána az anyját csukják börtönbe, vagy a hugát, vagy akitől, vagy esetleg tőled visszacsuknak a börtönbe, mert megmondja az a nő, hogy ezt te adtad, ezt a pénzt neki. És megmondja, hogy és akkor a rendőr megkeres téged, és na Isten becsuk ezzel még 10 évre. Akkor a családod meg mindenki szenvedhet a te hülyeséged miatt, mert te kijöttél, egy napig azt mondtad a híradónak, hogy
a híreknek, hogy én most megváltoztam, mert nem így kezelem a balhét, de Brandon, attól még csalást csinálsz, hogy nem üsz vissza, hogy meg a heget okozta neked. Én nem hiszem el, hogy 17 éves. Tegyük fel. Én nem hiszem el, hogy ezt egy 17 éves gyerek csinálta. Én ezt esküszöm, nem hiszem el, csináltam rá, egy sorcok is nyugodtan nézzétek meg. Itt van az Armin Gross csatornán. Én nem hiszem el, hogy ezt egy 17 éves gyerek csinálta. Nem hiszem el, tudod jól. De én azt nem szeretem, aki kamulik. Tehát azt nem szeretem, aki egy olyan családnak játékpénzt ad, hogy akkor inkább ne adjon semmit, ne segítsen, ne is találkozzon vele, ne is menjen arra a helyszínre. Oké, bevásároltál, ez egy tény. De nem is te vásároltál be, hanem az Ádám, akinek 3 gyereke van. Ezt is tudom, mert az Ádám a testvérem, a barátom, és ő elmondta nekem, hogy nem ő vásárolt be, ő vásárolta be az egészet, mert hogy te ezt megkérted, mert te kijöttél és megkérted. Mert mondta, hogy neki a barátom a Brandon, de akkor se kellett volna ezt megcsinálnia. Érted? Tehát tisztelem az Ádámba, hogy legalább annyit csinált, hogy bevásárolt meg akkor inkább vettél volna bingócsok itt öcskös. Csak az Ádámnak segítsél be, hogy felesbe vásároljatok be, vagy bármi, vagy ne is vásároljatok be, vagy kit érdekel, mit csináltok engem. Engem nem érdekel, mert én az én videóimmal foglalkozok, az én közösségeimmel. Engem nem érdekel, hogy ki mit csinál, hogy holnap reggelre te vesz vágytál murosáv, meg ezt csinálod, meg azt csinálod, hogy hajdelé. Oké, kiadtál egy zenét a Sántalánál. De azt nem is te adtad ki, hanem az a Rolli vagy ki az sem érdekel engem. Mert meghallgatják ezt a zenét sokan, mivel hogy te jöttél ki 10 év után egy hónapja látnak téged, tehát úgy, hogy meg van fiad, lányod, én ezt tudom, testvérem. Tudom, én nem mondom azt, hogy nem nőttem között cigány. Sok cigány ismerősöm van, és hát sok roma származású ismerősöm van, én nem vagyok cigány. De sok roma származású ismerősöm van. Tehát van olyan, aki olyan normális életű, meg olyan gazdag, azt el se tudnád hinni. Én nem azt mondom, mert én azt az embert tisztelem, aki a romos házból egy palotát tud csinálni. Tehát hiába mondotok, hogy lehetetlen. Nem lehetetlen, dolgozni kell, a ház körül mindig dolgozni kell, hogy ez meglássa. De engem nem a házat érdekel, Brandon. Mert hogy az anyáddal laksz, 28 évesen az anyáddal laksz. Azokat utálom, azokat az embereket, akik az anyjáról van szorulva, és 28 éves, meg 40 éves, meg stb. Én ezeket meg is mondom a személybe, utálom ezeket az embereket. Nem magát az embereket utálom, hanem értitek a szituációt. Tehát van egy olyan haverom, meg szeretem, tisztelem azt a haveromat, de ő benne se tisztelem azt, hogy az anyjával lakik. Egyikben se tisztelem azt, hiába haverom, mert szeretem, mert kijövök vele, akkor se tudok úgy nyom. De most a Brandonról van szó, nem az én haverjaimról, hogy neked ezt meséljem. Az anyáddal laksz, nem tisztelem benned, Brandon. Kijöttél, fasságokat csinálod, nem tisztelem benned, Brandon. Nem. Hiába én el fogom csinálni neked, hogy ez Jordan öcskő, Jordan, vegyétek a Jordan, a Brandonnak nincs ilyen. Nem ezt fogom csinálni, mert nekem Jordan pólóm van, öcskös. Mert nekem Jordan pólóm van. Én nem azt fogom csinálni, érted? A Jordan. Tehát itt van Jordan pólóban, én ezt nem is tagadom, hogy hajda le a burossából, meg ilyeneket csinálok, hogy játékpénzeket adok
a kislányok ne tudja vele semmit, mert nem tudja kifizetni az energiaitalt, vagy a kemoterápiát, ilyet csinálok. Hát én nem csinálok ilyet. Tehát nem csinálok ilyet. Tehát ez nekem meg se fordulna a fejembe, hogy én ilyet csináljak. A tavez baktálom urokká a szokából, hogy legyen sok szerencsés. A tavez baktálom urosából szokámész, a kágyidi lébesevál. Én is sok ilyeneket mondani. Na, úgyhogy nem is ez a lényeg. Én azt tisztelem benned, hogy tisztelem benned az, hogy kijöttél, nem verekedsz, nem ütöttél vissza annak, kórházból voltál, el tudod, a doktor úrra hülyéskedtél, azt én is szoktam, mert én is beteg vagyok. És én is mondhatnám a problémáimat, azt tisztelem benned, hogy a doktor úrra tudsz hülyéskedni, vagy tudsz hülyéskedni így a társasággal. Van egy olyan haverom, mondom még egyszer, hogy hülyéskedni. Nagyon szeretem a társaságát, meg bármi, de én olyan embereket nem szeretek, utoljára mondom, és utoljára mondom, és legyen elég. Amikor utoljára elmondom, akkor már tényleg úgy van, hogy utoljára mondom el belőle. Én nem azt mondom neked, hogy rögtön egy házat vegyél ki egy albéletet. Azt utána megmutatják neked. Én egyedül lakok, öcskös. És hát nem egyedül, oké. Bevallom, nem egyedül. Nem is érdekel. Mert nem az érek. Én azt jó van, felejtsük el most az anyállal. De azért azt nem csinálnám meg. Érted, tehát. Pacek vagy, nem minden. De Pestre nem tudtál följönni, öcskös. Hát dupla B pörögjön közben a csetre. W. Brandonnak meg egy jel. A Brandonnak egy elt vágjatok a kommentek alá. Tehát én ezt hallottam, ennyi is lett volna ez a mai videó. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok engem, meg a többiek is meghallgattak. Szia!